Üdvözlök mindenkit sok szeretettel! Szeptember 17-én ismét húztam 2 kártyalapot, melyek fantasztikus és egyben csodálatos üzeneteket közvetítenek számunkra. Itt van a kulcs, érkeznek a megoldások. Rokonlélek, lélektárs kapcsolatok, rendkívül szerencsés kártyalapok, pénzügyi bőség, gazdagság, itt van már. A kulcs mindenhez nálad van, a te kezedben van. Most figyelj nagyon, mert a megoldás érkezik hozzád, már itt van az ajtódban. Nagyon szerencsés fordulat, pénzügyi bőség, gazdagság, egy életre szóló, nagyon boldog, csodálatos, hosszú távú tartós szerelem. Amennyiben tetszett a videóm, kérlek lájkold a videót, iratkozz fel a csatornámra, hamarosan jövök újabb videókkal. Ha szeretnél személyre szabott elemzést, a videó alatt megtalálod az elérhetőségem, ahol fel tudod venni velem a kapcsolatot. Jelentkezz bátran és bizalommal. Köszönöm szépen a figyelmet, sziasztok!